Na hát, megérkezett a várva várt csomag, bár úgy látom, hogy lehet, hogy ebbe is belenéztek, mert a sarka amúgy ki van nyitva. Na mindegy. Nem aludtam egész éjjel, mert azt vártam, hogy jöjjön reggel végre ez a rohadt csomag. Amúgy. Úgyhogy nézzük meg, bontsuk ki, aztán nézzük meg, mi a helyzet. Hát most úgysem lesz egy ilyen hosszabb videó, bár ez se tervezve van, vagy ez sincs tervezve. Úgyhogy nem lesz sokkal összeszedettebb, mint a többi. Meg ennél életlenebb schnitzelt már nem is találhattam volna. Na, nézzünk bele! Van itt nekünk magához a nyereghez egyszer ez fogja be a betéteket a helyére, ezek a biztosítékai, illetve ezek a hosszanti rudak. Ez megvan. Ez ugye egy zsírúj számlás szett egyébként, egyenesen a Renault-tól, szóval nem újra festett, meg ilyesmik. Rá is van írva Made in Italy, Camozzi Automation. Ez lesz a szerelék, a csavarok, illetve az anyák a konzolhoz. Ez ugye van 4 darab egyforma, 4-nek kéne lennie, 4 darab rövidebb. Igen, van 4 darab rövidebb csavarunk. Kezd esni az eső. Meg van 4 darab hosszabb csavarunk, ez ugye ezt tartja, ez kell a konzolhoz, ami oda tartja majd a nyergeket, ahova kell. Ugye ez 2x4 csavar. És akkor ezen felül még a mink van. Amúgy jó be volt csomagolva, tele van szeméttel. Ezt egyszerűbb lesz így kivenni. Ebben is van valami. És akkor ezek maguk a nyergek. Megtudom közelről is. Ez ugye a belső oldal, ez pedig a külső. Jó, hát látszik benne a zsírúj, szóval meg vannak jelölve a munkahengerek, stb. Na, ez egy komolyabb cucc. Tetszik. Itt van hozzá benne a konzol, ezt amit a Thomas CNC-zik. Meg van számozva, ezen van egy 2-es egyébként, ez nem tudom, látszik-e. Van itt még egy nyereg, abba ugyanígy a konzol, meg a nyereg.
Úgyhogy végre megérkezett minden. Ez lesz egyébként a szezonban valószínűleg az utolsó tudósításom, már nem lesz ezen kívül más, viszont ebben még nem tudom, hogy mi van. Ja, ebbe a központosító gyűrű kéne, hogy legyen. Úgy is van. Itt van. Központosító gyűrű, 2 darab, meg itt van 2 alátét. Sőt, 4 darab, nagyon vékony. Ez nem tudom, hogy mihez van. Már ezt mindjárt megkérdezem tőle. De van 2 darab központosító gyűrű, hát ez kvázi ilyen tehermentesítő központosító. És akkor még adott hozzá, itt van benne 4 darab, borzasztóan nagyon vékony alátét. Ez még nem tudom, hogy mihez való. Úgyhogy ez csak egy ilyen rövid bejelentkezés volt. Most nagyon boldogok vagyunk, aztán ha fönt lesz, akkor még boldogabbak leszünk. És ennyi. Köszi. Cső! To the left, I'm onto the next.